Nagy szeretettel köszöntjük kedves nézőinket a Sipos TV YouTube csatornáján. Jelen alkalommal július 3-án, hétfőn, ami egy jeles alkalom lesz, és nem csak számunkra, hanem többünk számára is, hiszen nagyon sok változás történik törvény általi szabályozás tekintetében, amit mindannyian képtelenek vagyunk ugye az életünkbe beépíteni, és az eddigiekhez képest, ahogy megszoktuk a működésünket, akár csomagolóanyag előállító, akár csomagolóanyagot használó szempontból bizony változások lépnek be. És hát a mai nap ugye azért is nagyon különleges, hiszen az úgynevezett EPR jogszabály lép hatályba, ami nem más magyarul, mint a kiterjesztett gyártói felelősségi rendszerhez kapcsolódó jogszabály, és ugye ennek kapcsán szeretnénk ezt a kis beszélgetést most megtenni, ahol igyekszünk hasznos információkkal kedves hallgatóinkat, nézőinket ellátni, hogy mire is számíthatunk, milyen változásokra kell felkészülni, és mikre kell nagyon nagy hangsúlyt fektessünk, hiszen komoly következménye lehetnek, hogyha nem tartjuk ezeket számon. És mielőtt elkezdjük a mi adásunkat, szeretném bemutatni a jobbomon Cimandl Enikőt, pénzügyi vezetőnket, illetve balomon Nagy Miklóst a CSAOSZ-tól, aki esetleg nem hallotta, bár biztos vagyok benne, hogy mindenki ismeri, a CSAOSZ a Csomagolási és Anyagmozgatási Országos Szövetségnek a rövidítése, Miklós pedig a szakmai igazgatója ennek a szövetségnek, úgyhogy köszönöm szépen mind a kettőtöknek, hogy elfogadtátok a felkérésünket, hiszen közös törekvésünk, hogy valóban hatásos és hatékony információt tudjunk átadni, amit aztán be tudnak építeni a kedves partnereink. Úgyhogy kezdjünk is bele, én azt gondolom, hiszen mit is takar ez az EPR, ehhez Miklóshoz fordulnék, hogy kérlek segíts a nézőinket, hallgatóinkat, hogy mit kell tudjunk az EPR-ről és milyen változásokat érint. Igen, köszönöm szépen a lehetőséget, hogy a tisztánlátást segíteni tudjam. Egyrészt fontos lenne elmagyarázni, hogy mi az, hogy kiterjesztett gyártói felelősség. Az sokak számára ismert, hogy a termékfelelősség vagy gyártói felelősség, ugye hiszen amikor megveszünk már alkalmaztam azt a példát, péksüteményt, akkor szeretnénk, hogy az jó ízű legyen, elfogyasztható legyen, ne okozzon valamilyen fertőzést, ami valamilyen problémából adódik. Ez iránti felelősséget a gyártó viseli. A mi esetünkben pedig kiterjesztett gyártói felelősségről van szó, ez pedig azt jelenti, hogy nem csak a termékéért felelős most már a gyártó, hanem annak csomagolásából eredő felelőssége is van, mégpedig a csomagolási hulladék kezeléséről kell önmaga, jelen esetben a koncesziós rendszerben pedig a koncesszoron keresztül felelősséget vállaljon. Jó, tehát ha csomagolóiparban maradunk, ez azt jelenti, hogy aki a csomagolást megvalósítja, arra hárul ez a kiterjesztett gyártói felelősség rendszere. Bocsáss meg, lehet esetleg egy példával éljünk, hogy mi ugye mondjuk sipospakként előállítjuk a csomagolóanyagot, tehát mi átadjuk a partnernak, és akkor mi történik onnantól? Igen, amikor a sipospak által előállított csomagolóanyagot, vagy az asztalon lévő csomagolóeszközt a felhasználó megkapja, ő beletölti a termékét, és amennyiben az így előállított csomagolást Magyarország területén hozza forgalomba, akkor a forgalomba hozatallal egyúttal EPR díjfizetési kötelezettsége is keletkezik. Külföldre való kiszállítás esetén ilyen nincs, ennek az a logikája, hogy az országban keletkező hulladék után keletkezik. Ez egy alap eseti példa, de jól érzékelteti, hogy aki a csomagolást megvalósítja, az kell, hogy a szervezési és pénzügyi felelősséget is vállalja. Érthető. Na most ugye mindannyian ismerjük a termékdíj fogalmát, hiszen hát aki csomagolóanyagot vásárol vagy állít elő, nekünk ugye ez mindannyiunknak ismerős, de hogy mi is a reláció a termékdíj kapcsán, mert ugye sok kérdés merült fel, hogy akkor ez most helyettesíti, kiegészíti, helyébe lép, megmarad-e, hogy kell ezt értelmezni? Tudsz ebbe egy kis információt adni nekünk? Igen, ez sajnálatos módon megmaradt a környezetvédelmi termékdíjas szabályozás is. Tehát mind a kettő hatályban. Igen, nem? és ezt párhuzamos rendelkezésként kell elképzelni. Érthető. Tehát amíg a példámban a péksütemény előállítója a csomagolt termék után EPR kötelezett, addig a csomagoláshoz felhasznált zacskó, tasak vagy csomagolóanyag
termékdíj kötelezettsége alapesetben továbbra is a csomagolószer gyártót, ha itthon vagyunk, a Sipos-Pak Kft. Terheli alapesetben. Számos egyéb változat van, de az érthetőség kedvéért mindig az alapesetet elemezzük. Világos. Hozzátok, mint CSAOSZ, mint szövetség, gondolom meg annyi kérdés zúdul folyamatosan. Miket tapasztalsz? Milyen információkat tudunk most elmondani, ami a legnagyobb segítséget nyújtja az embereknek, hiszen úgy tudom, hogy ez egy nagyon fontos, nem csak azért, mert törvény általi szabályozás, azaz jogszabály, hanem vannak bizonyos restrikciók is, tehát akár büntetést is kaphat egy termékgyártó vagy forgalmazó, hogyha nem tartja be. Milyen kötelezettségek vannak? Úgy tudom, van egy regisztrációs kötelezettség is, ugye? Igen, ez feltétlen újdonság. Ugye ezt most azért a sajtó, ma reggel kb. 2-szer hallottam például a rádióban, de napi online vagy írott sajtóban is mindig megjelenik. Foglalkozik ezzel a média is. Legfontosabb, minden hulladékot termelő gazdasági szervezetnek regisztrálnia kell. Elsőként is az Országos Hulladék Gazdálkodási Hatóságnál. Ez úgy tudom, hogy a Pest megyei kormányhivatalnak az egyik egysége. Itt, aki hulladékot termel, annak ott kell lennie, el kell végeznie ezt a regisztrációt. A másik kötelezettség, akinek EPR alá tartozó tevékenysége van, így tehát a mi esetünkben csomagolást előállít, ő még a MOL koncesziós szervezetnél, ez a MOHU, MOL hulladékgazdálkodási ZRT, ott is kell regisztrálnia. Ugye ez teljesen új regisztrációs kötelezettség, mint ami a termékdíjból eddig ismert volt, mert ott a NAV-hoz kellett bejelentkezni, oda kellett adatot szolgáltatni, itt változik. Az EPR rendszerben az adatszolgáltatást az Országos Hulladékgazdálkodási Hatóságnak kell elküldeni, majd a hatóság fogja informálni a MOHU-t, vagy a koncesszort, és ő fogja kiállítani a számlát, és azt neki kell majd EPR díjat a MOL-MOHU-nak kell megfizetni. Ugye ez is teljesen új folyamat ebben a rendszerben. Tehát tulajdonképpen több szervezet karöltve dolgozik együtt, tehát mindenkinek érdemes tudni a másik tevékenységéről, ezért is fontos információt gyűjteni, ha jól gondolom, meg ugye odafigyelni arra, hogy minden szabály szerint végezzenek a kedves partnerek. Igen, hát sajnos itt ugye 2-s kötelezettség, vagy talán 3-as kötelezettség van, mert ugye megmarad a termékdíjas szabályozás, annak megvan az alanyi tárgyi hatálya, van EPR szabályozás, és ugye ő ott kétfelé irányul adatszolgáltatás a hatóságnak, a pénzügyi teljesítés pedig a koncesszornak. Ez egy összetett probléma, tehát mindenkinek én azt tudom javasolni, hogy a saját gazdasági folyamatait elemezze, és akkor az alapján alakítsa ki folyamatait és nyilvántartásvezetési feladatait. És a regisztrációt ugye azt el tudjuk mondani, hogy online meg tudják tenni. Igen. Tehát érdemes ugye online ennek utána nézni, annál is inkább, hiszen ez a mai naptól hatályos, jól mondom? Hát július 1-től hatályos, de hát a mai első a munkanapunk. Mikor keletkezik bevallási kötelezettség? Sokan szokták kérdezni, hogy most akkor a termékdíj bevallással ez egy időben értelmezendő, vagy ezt külön kell választani? Időben egybeesik, ez mondjuk segítség. Ezt nagyrészt a CSAOSZ-nak lehet tulajdonítani, mert sokkal korábbi volt, időpontba kellett volna teljesíteni. Lényeg, hogy július 1-ével indul a rendszer, nyilvántartásvezetési kötelezettség a jogszabályban napi nyomonkövetést ír elő, adatszolgáltatási kötelezettség azonban negyedév végén, a negyedévet követő hónap 20-áig kell, ez egybeesik a termékdíj törvénnyel is, tehát mi esetünkben október 20-a
az első adatszolgáltatási határidő. Tehát tulajdonképpen elmondhatjuk, hogy nagyon fontos a regisztráció első körben, nagyon fontos a nyilvántartás vezetése, és van 3 hónapunk tulajdonképpen mindent. Igen, ami még fontos, hogy ami még most nyilvántartás mellett indul, hogy az EPR esetében számlazáradékot írt elő a jogalkotó, tehát azt a kimenő számlákon fel kell tüntetni. Ez nagyon fontos, azt gondolom, hiszen ugye kellemetlenségek származhatnak, ne adj Isten büntetés belőle. Mit tudsz mondani a nézőinknek, hogy hova érdemes fordulni, milyen szakemberekhez, hatósághoz, aki hirtelen nem tudja, hogy hol is keresgéljen? Nyilván online nagyon sok információ elérhető, úgy tudom, akár a minisztérium is megkereshető. Neked mi a javaslatod? Hát a legfontosabb, hogy az Energiaügyi Minisztérium, annak is a környezetügyért felelős államtitkársága vagy ezeknek az ide kapcsolódó jogszabályoknak a felelőse. Érthető. Tehát jogértelmezés szempontjából hozzájuk lehet vagy érdemes fordulni. Azt azért hozzá kell tenni, hogy minden ilyen minisztériumi állásfoglalás úgy zárul, hogy a jogszabály értelmezése a kötelezettet terheli, ez egy vélemény, és a bíróság előtt nem felhasználható, de mégis más az, amikor én értelmezek egy jogszabályt, és, vagy pedig az, aki írta, vagy az a szervezet, aki írta, ő értelmezi. De ezért is szerencsés, hogy többfele tudunk érdeklődni, illetve úgy tudom, hogy most már EPR szakértők is elérhetőek, ugye? Tehát lehet segítséget kérni. Igen, gyakorlatilag a termékdíj szakértők azok szakosodtak, vagy kénytelenek szakosodni erre a területre is. Hát itt az ismertebb, nagy gyakorlattal rendelkezők azok, akik sok hasznos, jó információt tudnak adni. Én megosztanék egyébként egy információt személyest. Én kaptam konkrétan hírlevelet, ahol LPR szakértő keresett meg minket céges szinten, teljesen ismeretlenül, tehát hírlevél formájában, és pont ugye ebben szerettek volna segítséget nyújtani, hogy kihez lehet fordulni. Nagyon ügyesen marketingelték egyébként ezt a tevékenységüket, és esetleg akik ezt nem így végzik, gondolom őket is meg lehet találni az említett online formátumokon, vagy ugye talán lehet a MOL-hoz is fordulni? Én úgy tudom, hogy a MOL-nak is van valamilyen forró vonal, vagy telefon, vagy internetes e-mail címe, különösen most, hogy élesbe indult már a rendszer. Ha sikerül elérni őket, akkor bizonyára kapnak választ. Hát én gondolom, hogy most ezres nagyságrendben kapnak telefont. Hát vagy talán még annál is inkább, igen, meg e-mailek. Mondjuk egy időben például. Tehát valószínűleg, ha nem veszik föl a telefont, én nekem is a mobiltelefonomon általában ilyen 5-10 körüli nem fogadott hívás van, mert miközben folyamatosan, hosszasan telefonálok, érkeznek, ugye ez most foglaltat nem jelent, tehát olyan, mintha nem venném föl, pedig foglalt a telefonom, úgyhogy már előre mentegettem a mohut, hogyha nem vennék föl a telefon. Ez nagyon kedves tőled. És magamat is magyarázom. De ezek kellenek abszolút mértékben, hát hiszen nagyon sok információ kell gazdát cserélni jelen pillanatban, és nyilván azért hát ehhez több idő is kell, meg emberi erőforrás is. Van-e esetleg bármi olyan, amit úgy érzel, hogy érdemes még átadni a kedves nézőknek? Nem szeretnénk persze nagyon hosszúra engedni ezt a kis beszélgetést, de a legtöbb hasznos információt milyen következménye lehetnek, ha mondjuk nem regisztrál valaki? Lehet sajnos következménye. Komoly következmény, úgy tudom, ugye? Igen. Első körben azért a hatóság fölhívja a figyelmét az érintetteknek, hogy elmaradt egy kötelezettség. Ehhez adott esetben akkor rögtön kéri a bevallást, hogy a nem regisztrált időszakban milyen forgalom volt, és akkor annak a utólagos megfizetése, az EPRD utólagos megfizetése, az természetesen ilyen esetben is felmerül. Aki ezeknek nem tesz eleget, azok esetén, tehát ez egy második fokozat, abban az esetben merül az föl jogszerűen, hogy akár a termék forgalmazása is megtiltható, tehát azért ez már egy érzékeny. Az egy nagyon komoly szankció. Igen. Erre érdemes odafigyelni. Miklós, jelen pillanatban bármi gondolat esetleg, vagy javaslat, amivel élnél, vagy majd folytatjuk és átadhatjuk a szót? Hallgatnám
Enikő, köszönjük szépen, bár hölgyek az elsőbség mindig, de most a pihenés lehetőségét szerettük volna elsőként megadni, és veled szeretnék egy kis kérdezfellegbe bonyolódni, ha mondhatom így, hiszen ugye hát mégiscsak sipospakként képviseltetjük magunkat, és szeretnénk a saját vásárlóinknak, illetve hát akik néznek minket és hallgatnak minket információval szolgálni. Ugye te, mint pénzügyi vezető, nagyon sok megkereséssel találkoztál, gondolom az elmúlt hetekben, talán már hónapokban is. Mik azok, amiket azt gondolod, hogy most itt érdemes elmondjunk, illetve hát két fő téma, hogy mi azok a formai változások, amik valóban esetleg a számlázást érintik, vagy az adminisztrációt, és aztán mik azok a kérdések, amikkel hozzánk fordulhatnak, vagy mi az, amivel érdemesebb a hatóságokhoz fordulni. Hogy látod az elmúlt időszakot? Egyrészt köszönteném a nézőket, másrészt meg két részre osztanám a mondani valómat. Az első rész, hogy mi az a formai változás, ami mostantól a számlázásban be fog következni, és utána beszéljünk majd arról, hogy miben tudunk segíteni. Így igaz. A formai változások, itt két teljesen különálló törvényről vagy rendeletről beszélünk, egyrészt a termékdíj. Először beszélnék a termékdíjról. Termékdíj esetében egy változás történt a mi esetünkben, az átvállaló nyilatkozatos vevőinknél tulajdonképpen nincs változás. Azok esetében van változás, akik eddig termékdíjjal vették tőlünk a termékeket. Továbbra is termékdíjasan fogják venni tőlünk a termékeket, csak az általunk eddig kiszámlázott termékdíj összeg az módosul a törvény szerint nullára mától. Úgyhogy itt hangsúlyoznám, hogy nulla lesz az a termékdíj, amit mától számlázni fogunk. És itt jön be az EPR. Az EPR esetében megkapják a számláink a kötelező záradékot, amit ha megengedik, fel is olvasnák. Igen, érdemes. A kiterjesztett gyártói felelősségi díj megfizetése az eladót terheli. Kihangsúlyozom, hogy jelen esetben ez a Sipospak Kft. Által forgalmazott termékek csomagolására vonatkozik csak, nem az általunk forgalmazott csomagolószerre, ez nagyon fontos. A külső csomagolásra vagyunk mi a kötelezettek. Érthető. Ezen kívül áttérnék arra, hogy milyen megkeresésekkel fordultak mostanában hozzánk. A legfontosabb, amiben mi segíteni tudunk a vevőknek, mi nem tudunk helyettük meghatározni semmilyen kódot, ebben az esetben mindenkinek a termékére meg kell határozni majd a KF kódot, amit csomagol. Amiben mi segíteni tudunk, az az, hogy meg tudjuk adni esetleg a gramsúly, vagy a súlyát a terméknek, ha ez érdekes, és eddig nem tartották a partnerek nyilván. Tasakoknál ez fontos lehet, nagyon sok megkeresés érkezik, és nem tudunk KF kódot mi meghatározni. Amiben segíteni tudunk, az a KF kód harmadik, negyedik karaktere, ami az anyagáram kód, ami arra vonatkozik, hogy miből áll ez a termék, és milyen anyagösszetétele van. Ezt mi meg tudjuk mondani természetesen, mert mi állítottuk elő, ebben tudunk segíteni. Tehát minden szükséges információt meg tudunk adni, ami kimondottan a csomagolóanyagnak az összetételével, hát, ami az általunk gyártott anyagra vonatkozik. Igen. És onnantól fogva, hogy azon túl pedig a kódnak a többi részét pedig ugye a vásárlóknak. Az már egyedileg gyakorlatilag a vevőre vonatkozik, hogy ő azt mire használja, meg hogy tervezi ezt az EPR bevallást egyénileg vagy kollektíven, de ez már mindenképpen az ő felelőssége, meg az ő tudja, hogy mire használta tulajdonképpen. És tapasztaltál például nehézséget, tehát információhiányt, hogy olyan kérdéseket tesznek fel, amit alapvetően úgy lehetett volna már informálódni, vagy hát nyilván az jelen pillanatban ez most lépett hatályba, mai reggeltől hivatalosan, hiszen munkanap van. Mit tapasztalsz? Gondolom, ezért az átállásnak lesz egy kisebb időszaki igény. Igen, nagyon sok kérdés, meg igény van arra, hogy most át szeretnék vállalni a termékdíjat, mert hogy akkor ők ezt az EPR-ből le fogják vonni. Nyitottak vagyunk az átvállalásra, de át kell értékelni azt, hogy ez a termékdíj ez nulla, és mennyiben szeretnének ők egy plusz adminisztrációt ezzel magukra venni, vagy maradjon minden a régiben. Sokan kérnek tőlünk információt az anyagösszetételre, tényleg ezek a gramsúlyra, erre továbbra is rendelkezésre állunk. Itt kihangsúlyoznám, hogy az e-mail cím, amire információt tudnak kérni, az az epr@sipospak.hu. Ezen kívül az értékesítőink is rendelkezésre állnak, anyagösszetételt, meg a termék súlyát, ezt meg tudjuk mondani.
Tehát minden szükséges információt, amilyen jellegű, az abban tudunk nagyon szívesen segíteni, illetve az említett szakértők vagy hatóságokhoz lehet fordulni a további kedves vásárlókat érintő kérdésekben. Azt hiszem, ez nagyon hatékony így. Visszatérve a számlára, tehát a számlán rajta marad, ugye továbbra is feltüntetésre kerül a termékdíj, csak nullás lesz, és mellette kap a termékdíj helyet. záradék is. Minden a termékdíj ugyanúgy szerepel, csak maga a termékdíj mértéken nulla lesz. Nulla. És mellé kerül az EPR-nek, Mellé kerül az EPR záradék, amit felolvastam. Érthető. Vagy alá. Én azt gondolom, akkor ez így világos, illetve teljesen érthető és egyértelmű. Miklós? Enikő magyarázatát szeretném megerősíteni, hogyha átvállalási szerződés, ugye átvállalási szerződés csak termékdíjas szabályozásban van és marad meg, csomagolás területén EPR-ben pillanatnyilag csak a mezőgazdasági termelőknek meg a gépjárművel kapcsolatos termékkörben van. Jó. Miért érdekes vagy lehet fontos a termékdíj törvényben most megkötni az átvállalási szerződést? Akkor, amikor újra kezdem. Tehát miért fontos az átvállalási szerződés? Ugye, első, díjfizetés, termékdíjtörvény, alapeset, a csomagolószer gyártó a termékdíj kötelezettje, ő kell felszámítsa a termékdíjat. Jogszabályi előírás, hogy a csomagolószer gyártó, vagy az első kötelezet, vagy az alapkötelezet ki kell, hogy számolja a termékdíjat. Erre írja, hogy a törvény második melléklete határozza meg a képletet, az alaptermékdíjból az EPR díjat le kell vonni. Tekintve, hogy a hordtasakokat kivéve minden más csomagolószer esetében sokszorosa az EPR díj a termékdíjnak, ezért ha itt 57 forint volt eddig a műanyag termékdíj, erre jön 170, azt hiszem 6 forint EPR díj, azaz 57-ből csak nulláig lehet levonni. Ezért nem lesz termékdíj felszámítva a csomagolószergyártón. Akkor miért vállalja át a vevő? Mert ő ezzel kötelezettséget vállal magára. Ennek adatszolgáltatási jelentősége lehet. Képzeljék el az alapesetet, a Sipospak elad 100 egység dojpak tasakot a vevőjének, akkor a Sipospak be fog ebből 100 egységet majd a bevallási időszak végén jelenteni a NAV-nak, hogy ő értékesített 0 forint termékdíjjal 100 egység csomagolóeszközt. Megveszi a vevő, ő kap 100 egységet, de 50 egységet belföldön értékesít, 50-et exportra. EPR szempontjából a belföldi értékesítés az érdekes, és ezért bevallani fog majd a hatóságnak 50 egység belföldi forgalomba hozatalt, és nem jelenti le az 50 exportot, de azt igazolni tudja. Mit látnak a hatóságok? A hatóság azt látja, hogy a NAV kapott 100 egységről bevallást, és a hulladékhatóság pedig 50 egységről. Hol van a differencia? Ugye, mert a képződött hulladékot tudjuk csak begyűjteni, ezért, ha akkor átvállalási szerződést köt a csomagoló, akkor hozzákerül át a termékdíjas bevallás is, és akkor ő tudja, hogy 50-et értékesített külföldre, ezért a NAV-nak is 50-et jelent be, meg a hulladékhatóságnak is 50-et jelent le, tehát statisztikailag rendben lesz a kettő. Tehát ennyi pénzügyi előnye nincsen a 0 forint miatt, de statisztikai adatok miatt. Hasznos és hasznos, igen. Meg egy kézben van, ha így is úgy is kell EPR-rel foglalkozni, akkor hát valamivel több adminisztráció, mert természetesen az Enikő által említett KF kódok nem azonosak a CK kódokkal, tehát más módon képződik, szerintem egy kicsit bonyolultabb is. Ellenben, amit a
tud adni a 3-as, 4-es kód az anyagazonosító. Na, ez jó hír, hogy ez mind a két helyen ugyanaz lesz. Az megegyezik? Az megegyezik. Hál' Istennek. Ez a 0,5-ös. Ennyiből kevésbé bonyolították. Ez a 0,5-ös, amit itt látunk. A PP, ugye? A polipropilén. PP, igen, akkor az A nem látjuk rajta. pak. Igen, majd rátesszük. Igen, hát ez a reklám, bár Miklós nagyon akkurát tud természetesen, azért ne felejtsük el megemlíteni, hogy a kis háromszög az szerepel rajta. Ja, jó, csak jó. az ötös szám nem. De hát köszönjük Miklósnak az észrevételt, és ez nagyon fontos, nem csak nekünk, hanem ugye a termék forgalmazóknak is, hogy tényleg akkurátusan jelenítsék meg ezeket az információkat. Én azt gondolom, hogy elmondhatjuk, hogy azért nagyon sok mindenre kell most odafigyelni az elkövetkezendő időszakban. Tehát érdemes ezt az időszakot, ezt a 3 hónapot nagyon komolyan venni. Egyrészt ugye a nyilvántartási kötelezettség, amit te is mondtál, tehát azt vezetniük kell. Nem lehet azt gondolni, hogy ráírunk 3 hónapig, és majd akkor történik valami. Illetve, amit említettél, a regisztráció fontosságát is ugyanúgy kiemelném, illetve ha segítenél még összefoglalni azt, hogy ezeken túl, tehát regisztráció, nyilvántartás, ismeretterjesztés, illetve érdeklődés, hogy mit is, hol lehet pontosan, ezeken felül mi az, ami még szerinted a legfontosabb így összegzésként. Lassan talán ez is zárhatjuk majd a beszélgetést. Igen, hát ugye az első, hogy ténylegesen legyen minden kötelezett beregisztrálva. Ugye hulladékhatóság, MOHU, ezen kívül ugye mától már azért a számlazáradékolás is aktuális, tehát ez a kötelezően előírt szöveg módosítás és helyesírási hiba nélkül legyen. Most mosolygást látok, amikor a termékdíj törvénynél helyesírási hibák voltak, utána a termékdíj törvény kitért rá, hogy a helyesírási hiba nem jelent bírságalapot, tehát azért de igazad van, azért törekedjünk. Szolidan mosolyogjunk. Ezen viszont a számlaszöveg az változatlan legyen. Változatlan. Én egyetértek Enikőnek azzal a megjegyzésével, hogy amennyiben egy csomagolószergyártótól kimegy egy számla, és azon rajta van ez a kötelező számlazáradék, hogy a kiterjesztett gyártói felelősség díja az eladót terheli, azért ezt itt érdemes lenne egy picit pontosítani, ezt a jogalkotóval nem tudtuk elfogadtatni, hogy csomagolás esetében a termék csomagolására vonatkozik ez az EPR díj, hiszen a EPR szabályzatnak a tárgyi hatálya a csomagolás. Érthető. És ez nagyon fontos azért ezt tudni. Igen, ezért a termék külső csomagolására kell érteni a Sipospak számlán ezt az áradékot. Enikő, hogy látod, van esetleg bármi, amit még érdemes szerinted hozzátenni? Elmondtuk, hogy fordulhatnak hozzánk a kedves vásárlóink, ugye a e-mail címet is elmondtuk, az epr@sipospak.hu-n, várjuk szeretettel, illetve a hatóságokhoz is lehet fordulni. Hogy érzed? Én úgy érzem, hogy mindenről beszéltünk. Megtettük, amit megtudtunk. Szerettünk volna, az információt átadtuk. Bízunk benne, hogy sikeres volt és hatékony, illetve én még azért szeretnék Miklósék vonatkozásában, az a Csaos vonatkozásában is egy kis marketing lehetőséggel élni, ha már megtiszteltél minket a segítséggel és a nézőinket is, hiszen úgy tudom, hogy 6-án, jól tudom, 6-án lesznek csütörtökön. Online rendezvényetek, azaz most csütörtökön, és hol lehet erre regisztrálni? A Csaos honlapon keresztül meg lehet találni a Csaos honlapjának, ez a csaos.hu. Nyitó honlapján hírként tettük ki ennek az eseménynek a leírását, és azon keresztül a regisztrációt is online meg lehet tenni. Online felületen fogjuk tartani a programot, és hát igyekszünk részletes tájékoztatást adni erről a komplex programról és új jogszabályról. Szeretnék gratulálni ezen alkalommal is a Csaosznak, hiszen azért ez az online lehetőség nagyon sokak életét megkönnyíti, azt gondolom. Nem kell izgulniuk, hogy érnek oda, hogy helyezik rendesen a munka dolgaikat, tevékenységeket. Beregisztrálnak online a csaosz.hu-n, megtalálják ugye a linket, gondolom, amit majd küldtök Igen, azt a regisztráció után küldjük meg a kedszerda folyamán. Tehát csütörtökön ez mikor lesz? Tudjuk-e már pontosan? 10 órakor. Tehát délelőtt reggel 10 órakor? 10 órakor, hát körülbelül egy olyan 2,5 órát hirdetünk, de lehet, hogy egy picit el fog nyúlni. Tehát olyan 2-3 óra közötti intervallumban lőjék be azért az érdeklődőt? Hát 3 óra hossz biztos, hogy lesz. Lesz-e kérdez-felelek rész, vagy? Előre kérjük a kérdéseket, hogy föl tudjunk készülni.
igyekszünk megválaszolni a kérdéseket. Azért azt tudni kell, hogy ugye mi itt most is csak azért alapesetekről beszéltünk, és a vállalatoknál N+1 változat fordul elő, amit úgy helyből megválaszolni elég nehéz, elveket, irányokat meg tudunk mondani, de tehát igyekszünk majd a kérdésekre megfelelni. Érthető. Én csak buzdítani tudom a kedves nézőket, érdeklődőket, hogy a CSAOSZ honlapján tegyék meg a regisztrációjukat. Ez később is elérhető lesz egyébként, vagy ez egy online esemény, ami csak akkor elérhető, vagy utána online eseményként kívánjuk megtartani, megszervezni. Érthető. Tehát, érdemes akkor regisztrálni időben, és valóban végighallgatni. Azt követően pedig én javaslom a CSAOSZ-nak a honlapját, az említett csaosz.hu-t, ugye, mert gondolom információkkal azért... Igen, későbbiekben mindig vannak információk, tehát akár a változásokról, akár az ősz folyamán tervezett konferenciákról, ami ugyancsak óhatatlanul ezzel a témával is fog foglalkozni. Mert azért addig majd szerzünk tapasztalatot 3-4 hónapnyi ezen a téren, tehát azt mindenféleképpen ott is meg fogjuk osztani. CSAOSZ.hu. CSAOSZ.hu. És természetesen a sipospak.hu-t is tudnám javasolni információgyűjtésre, vagy esetleg a social media felületénk bármelyikét, akár a jelen esetben a YouTube csatornánkat, Facebook csatornánkat, TikTokunkat, Instagramunkat, és még sorolhatnám, mennyi helyen vagyunk jelen, abból a célból kifolyólag, hogy szeretnénk valós információkat és segítő jellegű információkat átadni a kedves partnereknek és vásárlóknak, és nagyon bízunk benne, hogy ez a kis beszélgetéshez hatásos tudott lenni, és tudtunk olyan információval szolgálni, amitől valóban megkönnyítettük az ügyintézést, vagy az elkövetkezendő időszakokat. Azt is szeretnénk kiemelni a végén azért, hogy ez, ami most itt elhangzott, ez a saját jogértelmezésünk, tehát kérnénk a kedves nézőket, hallgatókat, nézőket, hogy ne mint hivatalos információ és álláspont tekintsék ezt, ezzel csak mi szerettünk volna tulajdonképpen segíteni, de ez mindenkinek valójában a saját kötelezettsége, felelőssége, de természetesen amiben tudunk, mi is állunk rendelkezésre, ahogy csak tudunk segíteni. És köszönöm szépen ezúttal is Nagy Miklósnak, illetve Szimandi Enikő kolléganőmnek, hogy itt lehettünk, és hogyha bármilyen kérdés felmerül, akkor az említett lehetőségeken érdemes megtenni a kérdést, illetve a leírásban, a videónak, ennek a kis riportnak a leírásában meg fogjátok találni mindezeket a linkeket, tehát nem kell is aggodalmaskodni, mindenképpen meg lesz jelenítve az összes fontos információ. És kérlek, tekintsétek meg a social media felületeinket is, hiszen igyekszünk folyamatosan időről időre mindig valamilyen izgalmassággal előállni, mint ahogy a jövő héten is valószínűleg fogunk, úgyhogy nagyon szépen köszönjük a figyelmet, bízunk benne, hogy mindenkinek tényleg hasznos volt, és akár még élvezetes is, bár egy kicsit a téma talán száraz, de hát azért legalább Enikőnek köszönhetően feldobtuk a hangulatot, az biztos, ha már Miklóssal férfiként voltunk csak jelen, de minden esetre legközelebb is találkozunk, és iratkozzatok fel a csatornára, szeretnénk benneteket ott is látni, mint feliratkozók. Köszönjük szépen! Köszönjük.